Üdv mindenkinek, Karsa József vagyok, és ez itt az Épületgépészet Ma YouTube csatorna következő része. Nagyon szépen köszönöm, hogy nézed ezt a videót, ha érdekel az épületgépészet, kérlek iratkozz föl, ha tetszett a tartalom, nyomj egy lájkot, ha kérdésed van az épületgépészet bármely témakörével kapcsolatban, írd meg kommentben, vagy hogyha a videóval kapcsolatban szeretnél hozzáfűzni valamit, vagy valamivel nem értesz egyet, azt is kérlek jelezd a komment szekcióban a videó alatt. Szóval, üdvözlök mindenkit! A mai nap a monoblokkos készülékek fagyvédelmével fogunk foglalkozni, ami egy nagyon fontos témakör igazából, mert egyre gyakrabban szerelnek be monoblokkos készülékeket a házakba, hát mert a monoblokkos készüléknek megvannak a saját maga előnyei egyébként, ez főleg egyébként financiális oldalról fontos, tehát gyakorlatilag a készülékek nagy része olcsóbb, és a beszerelés is olcsóbb, így egy aránylag költséghatékonyabb rendszert tudnak kiépíteni itt a tulajdonosok. De miért is kell a monoblokkos készülékeket fagyvédelemmel ellátni? Hát ugye azért kell, mert alul van itt a splittes hőszivattyú, itt lehet látni, van egy belső egység, egy külső egység, és a külső és a belső egység között gáz, vagy hát illetve hűtőközeg, vagy fűtőközeg, tök mindegy. A lényeg az, hogy itt nem víz van ebben a csőben, hanem egy gáz vagy folyadék halmazállapotú, de más anyag, aminek a fagyáspontja jóval a víz alatt van, ezért ezt nem kell itt a fagyvédelemre gondoskodni a splittes egységeknél. De a monoblokkos készülékeknél bizony a falon kívül, a házon kívül víz, konkrétan fűtővíz megy ki, az csatlakozik a géphez, és fűtővíz megy vissza is. És ezeken a részeken, ugye, hogyha nagyon hideg van, nagyon sokáig, akkor képes lehet elfagyni a hőszivattyú. Bár azért ez véleményes. Nem véletlenül írtam ide ezt a kis mondatot, hogy a Bosch monoblokkos készülékekhez nem kell fagyvédelem. Miért nem kell? Azért nem kell, mert a Bosch elvégzette egy tesztet, az igazság, ahol megfelelő szigetelés vastagsággal, talán 20 mm-es volt ez a szigetelés vastagság, letesztelték a készüléket, és valami 3 hétig nem fagyott le, -25 fokos külső hőmérséklet esetén, áramtalanítva a készülék. Ugye ennek különböző okai vannak egyébként, tehát biztos, hogy beindul, ugye belül meleg van, biztos, hogy beindul valamilyen passzív áramlás, akkor a csövön keresztül a víz is fölmelegíti a saját magát gyakorlatilag, de a lényeg az, hogy a Bosch például ezt letesztelte, és ő náluk a fagyvédelmi funkció, vagy a fagyvédelemről gondoskodás nem a garanciális feltétel, legalábbis tavaly még így volt. Viszont a legtöbb készüléknél igen, mert azért előfordulnak szélsőséges esetek, és ugye méretezni mindig szélsőséges esetekre szoktunk, úgyhogy kell a fagyvédelem gyakorlatilag. De miért fontos ez? Vagy mikor fontos ez? Igazából ez a legnagyobb kérdés. A hőszivattyúban van egy fagyvédelmi funkció, ami hogyha nyilván be van kötve az áramba, és kap áramot a készülék, és érzékeli, hogy hideg már a víz maga a készülékben benne, akkor ő ezt fölmelegíti. Képes különböző készülékek, különböző funkciókkal, akár elektromos fűtőpatronnal rámelegíteni a saját magára, hogy olyan készülékről van szó, vagy a puffertartályból vissza áramoltatni egy kis melegvizet, vagy hát a melegvíz egyébként ilyen esetben, amikor -10-15 fok van kint, mit tudom én, a 20 fokos, plusz 20 fokos víz is meleg víznek számít, azzal is le tudja saját magát gyakorlatilag olvasztani, de ugye általában amikor fűtünk ezzel, vagy hát hideg van, tél van, akkor azért 35-40-45, van amikor 50, szélsőséges esetben még ennél magasabb vízhőmérsékletekkel is találkozhatunk az R290-es gépeknél. Szóval egy magas hőmérsékletű vizet saját magában visszakeringet, és ezzel föl képes melegíteni saját magát a hőszivattyú. Így képes leolvasztani, és így képes saját magát megvédeni a fagykártól. De mi történik akkor, hogyha áramszünet van? Ez a legnagyobb probléma, ilyenkor ugye elméletben a víz nem áramlik a csőben lévő víz
hogyha nagyon hideg van kint, akkor megfagy, a hőcserélőben lévő víz megfagy, és képes szétnyomni a hőszivattyút, szétnyomni a csöveket, és szétnyomni a rendszert, ami egy nagyon nagy problémát, nyilvánvalóan nagyon nagy problémát képes okozni, és ebben az esetben kell a fagyvédelemről gondoskodni. Na de, gondoljunk bele egy pillanatra, milyen gyakran van az, hogy kint először is mínusz van sokáig, mert ez nem egynapos történet, ahogy a Bosch-os példa is mutatja. Tehát kell 2-3 nap, míg egy normál rendszerben lehűl annyira a víz, hogy ez veszélyes legyen, és 2-3 napig nem szabad, hogy legyen áram ugye a környéken. Tehát, hogy ez a kettő együtt azért, hogyha belegondolunk, már önmagában az, hogy milyen gyakran szokott tényleg hideg lenni, és emellé az, hogy milyen gyakran szokott tényleg hideg lenni úgy, hogy napokig ne legyen áram, ez a kettő azért egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon vékony közös halmazt ad, tehát szinte, én megmondom őszintén, nem emlékszem olyanra, hogy mit tudom én, ahol én élek, hogy kint nagyon hideg lett volna, és akkor órákra elment volna az áram. De mégis erre kell felkészülnünk, hiszen felkészülni, méretezni a szélső értékre kell ezeket a dolgokat. Milyen fagyvédelmi megoldások vannak, akkor nézzük meg, ugorjunk bele a közepébe, nézzük meg, hogy mik azok a dolgok, amivel védekezhetünk a fagyok ellen. Hát ugye a legeslegelső az, hogy fagyálós vízzel feltölteni, illetve fagyállóval föltölteni a rendszert. Ezt a részét, ugye, mint az autóban, beletöltjük a fagyállót, és annak ezen nem fagy meg a dolog. Van olyan fagyvédelmi szelep, ami bizonyos hőmérsékleten, majd ezt is részletezzük, leenged, és akkor nem képes megfagyni a víz. Illetve hát ez ebben a videóban nem lesz olyan nagyon sok szó róla, de a szigetelés nyilván nagyon fontos, és itt jegyezném meg, hogy nem elég, hogy jó vastag szigetelést, nagyon fontos, hogy párazáró szigetelés legyen, hogy főleg, hogyha hűtésről is szó van, és nyáron, és nagyon fontos az, hogy UV-álló szigetelés legyen, és nagyon fontos az, hogy a madarak se tudják kicsipkedni a szigetelést, tehát valamilyen alumínium vagy merev borítást kell rárakni, Isten igazából. Na, hát nézzük a fagyállók típusait. Ugye jelen pillanatban ez a leggyakoribb védekezési mód, Isten igazából, a fagyveszély ellen. Létezik etilenglikol, propilenglikol és PDO. Ez a 3. És igazából azért írtam oda zárójában a bio-PDO-t, mert a PDO az egy nagyon-nagyon-nagyon csúnya hosszú szónak rövidítése egyébként, de a lényeg az, hogy ezt az anyagot képesek előállítani mesterséges és természetes anyagokból is, tehát például mondjuk kukoricából, amit én szeretek, vagy én ismerek legjobban terméket, ez azt hiszem talán Greenway Heat Pump Neo, ez a neve. Ez kukoricából készül, ugye nyilván a környezeti hatásai is teljesen mások. Nagyon fontos, hogy régebben, amikor én elkezdtem ezt az egész szakmát 20 évvel ezelőtt, akkor egy sok kivitelező mondta, hogy hát a piros fagyállót nem szabad összekeverni a kék fagyállóval, mert azok nem kompatibilisek egymással. Na most ez már nem igaz, én nem tudom, hogy akkor mennyire volt igaz. Itt az a lényeg, hogy az etilengglikolt nem lehet összekeverni a propilengglikollal, meg a PDO-val, tehát, hogy egy típusú fagyállót egy típusú anyaggal keverünk össze, és ez a lényeg. A színeket már nem nézzük régen. Mit kell tudni általánosságban a fagyállókról? Ugye ez itt jön majd egy-két érdekes dolog. Először is időnként cserélni kell a fagyállót. Ez egy nagyon fontos dolog, mert nagyon kevesen tudják azt, hogy elvileg időnként cserélni kell a fagyállót. De mikor kell cserélni a fagyállót? Itt ez a kérdés. Milyen időnként? Van, aki azt mondja, illetve hát a nagy könyv talán azt írja, hogy 2 évente cserélni kell a fagyállót, de én, megmondom őszintén, beszéltem egy fagyálló gyártásban nagyon professzionális emberrel, pont a videó kapcsán egyébként, és ő elmondta,
hogy vannak olyan rendszerek, amik 10-16 éven keresztül működnek, mert mi történik a fagyálóban egyébként? A fagyálóban az történik, az összes fajta fagyálóban egyébként, hogy elszaporodnak baktériumok és gombák a rendszerben, és ilyen csodálatosan szép, zöldes, ilyen nyálkás trutymák keletkezik benne, és ezt tényleg a baktériumok, a gombák okozzák. Nyilván itt már ezt ránézzük, és látjuk, hogy ez nem feltétlen az ideális fűtési közeg, amit itt látunk ezen a berendezésen, de nagyon fontos, hogy olyan fagyálót használjunk, amiben van ami direkt fűtésre van. Akár etilengglikolt, akár propilengglikolt, akár PDO-t, akár milyen fagyálót használunk. A lényeg az, hogy ne az legyen, hogy elmegyünk a benzinkútra és vezünk egy fagyálót, és azt töltjük bele a fűtési rendszerünkbe, mert az nem jó. Nem jó, mert a fűtéshez használható fagyálókban, ami direkt fűtésre készítenek, azokban vannak gombaölő anyagok, baktérium ölő anyagok, korróziógátló anyagok, ugye amik eléggé fontosak akkor, hogyha például egy olyan fűtési rendszer van, ahol mondjuk vas berendezések, például puffer tartály van mondjuk a rendszerben, ugye amik hőszivattyús rendszereknél elég gyakori, és ezért nem mindegy, hogy azok a plusz adalékok, amik a fagyálókban vannak, tehát a fűtési fagyáló sosem csak fagyáló, hanem rengeteg plusz adalék keveréke. És attól lesz drága, mert valljuk be őszintén nem olcsó a fagyáló, attól lesz drága egy fagyáló, hogy ez nem csak azt csinálja neked, hogy nem fagy meg a vized, hanem azt is csinálja neked, hogy a dzsuva kiválást megakadályozza, a korróziót megakadályozza a rendszerben, még sok esetben még az elektrokorróziót is képes megakadályozni egyébként a rendszerben. Számtalan tömítéseknek, olyan adalékok, amelyek a tömítéseknek, EPDM-nek jót tesz, nem szárítja ki. Tehát ez egy nagyon összetett anyag, mindenki elképesztő módon vigyáz arra, hogy pontosan milyen összetevőket tartalmaz az ő fagyálója, de onnan lehet tudni, hogy ha rá van írva, hogy fűtésre a fagyáló, akkor az már olyan nagyon nagy problémát nem okozhat. Nagyon fontos, hogy a csapvízzel sosem keverjük a fagyálót. Sosem. A csapvízben lévő oldott anyagok, szennyeződések reakcióba léphetnek a fagyálóban lévő anyagokkal, és az még nagyobb problémát okoz, mint amekkorát egyébként el szeretnénk hárítani. Tehát ha keverjük is a fagyálót, a gyártók nem szokták szeretni, hogy keverjük a fagyálót egyébként. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog. És én nem tudom, hogy tényleg az 50 000 forint-e az egy ilyen beruházásnál, amit meg kell spórolni, de ha keverni is akarjuk a fagyálót, akkor sem csapvízzel, hanem ioncserélt vízzel vagy desztillált vízzel kell ezt megtennünk mindenféleképpen. Nagyon fontos, itt a fejem alatt lehet látni, egy kicsit talán túl toltam ezt a bemutatót, a tartalmat, vagy ezt az oldalt, de a fagyálót, vagy ott lehet látni a fejem mögött, hogy a fagyáló pH-ját 7,5 és 9 között kell tartani. Ez itt, ahogy én kivettem, én tényleg nagyon sokat utána néztem, és nagyon sokat tanultam az elmúlt hetekben, még itt szilveszter előtt a fagyálókról, és ahogy a gyártókkal, meg a mérnökökkel beszélgettem, ahogy kivettem, a legfontosabb az, hogy a pH-t a 7,5 és 9 között kell tartani. Ez azért fontos, mert ebben a pH-ban, vagy ebben a tartományban nagyon nehezen terjednek a baktériumok és a gombák, ebben a tartományban nem képes elkocsonyásodni a fagyáló. Úgyhogy ez a 7,5 és 9, ez gyakorlatilag az egésznek a varázspontja. Érdemes évente, 2 évente egy kis mintát kivenni a fűtési rendszerből, megnézni a pH-ját a fagyálónak, és hogyha nem megfelelő, akkor vannak adalékok, amiket hozzá lehet adagolni, hogy újra megfelelő legyen a pH-ja egyébként a rendszernek, és akkor nem kell a teljes fagyáló
hálózatot leengedni, és újra tölteni. Így egyébként hallottam példát, hogy 16 éven keresztül van, még mindig máig benne, egy fagyálós rendszerben a fagyáló, és nem kellett egyszer sem cserélni, mert a megfelelő kezeléssel folyamatosan megtartották ezt a pH-t. Na nézzük. Ugye háromféle fagyáló van, mint mondtam, ez az etilenglikol, ez a legáltalánosabb, tehát ez a fagyáló. Ezt az autókban használják, nagyobb hűtési rendszerekben használják, ez egy olcsó fagyáló, viszont nagyon nagy problémát okoz az, hogy ez egy agresszív, mérgező anyag. Ez tényleg nem szabad ezzel gyakorlatilag semmit se kezdeni, óvatosan kell kezelni, elképesztő előírások vannak rá. Ugye a élelmesebb kivitelezők vagy szerelők azt szokták, hogy elmennek az autósboltba, vesznek etilengglikolt, azt jó bekeverik -20 fokra, azt belerakják a fagyálós vagy a fűtési rendszerben. Ugye alapvetően problémát okoz ez, mert ha például egy HMV, tehát egy indirekt tartálynál átszakad a hőcserélő, és a fagyálós, az etilengglikolos fűtési rendszer belekerül az ivóvízhálózatba, az hatalmas nagy problémát okoz. Hogyha ezt egyszerűen leengedjük és kiengedjük a földre, az hatalmas nagy problémát okoz. Tehát én ezt egyáltalán nem ajánlom, ezt ipari célra lehet használni, autókhoz nyilván lehet használni, de nagyon oda kell figyelni rá. Egyébként a gépészetben ilyen különböző adalékokkal használják, nyilván mindegyiket. Nagyon fontos tulajdonsága egyébként, hogy jó a viszkozitása, tehát az a viszkozitás ugye azt jelenti, hogy mennyire folyékony a folyadék. Ezt jelenti. És nagyon jó hőátadással rendelkező folyadék alacsony hőmérsékleten is. Ugye az előbb nem mondtam, de nagyon fontos dolog, hogy a glikoloknak, illetve a fagyálóknak a rossz tulajdonság az, hogy a rosszabb hőátadással rendelkeznek, mint a víz. Tehát mondjuk az azt jelenti, hogy itt a teljes rendszerben van 1-2%-os hatásfok csökkenés, ugye, ami nem olyan sok egyébként, tehát hogyha mondjuk megnézzük a hőszivattyúnak a teljes 400%-os hatásfokát, ugye, hogyha SCOP4-jel nézzük, akkor az 1% az nem annyira nagyon sok, de ez azért így nagyon eltérhet itt a különböző gépészeti szerelők között, hogy ezzel nagyon óvatosan kell bánni, ez nem jó dolog, tehát ez egy hátrány valóban, nem akkora, amekkora problémát ebből csinálunk, de azért hátrány. Ezt jobb, ha megtudjuk. Viszont az etilengglikolnak az egyik legjobb a hőátadása tényezője alacsony hőmérsékleten is, tehát jó vele hűteni, és nagyobb rendszereknél ezt azért nem szabad elhanyagolni. Itt is ugye értelemszerűen évenként kell ellenőrizni a pH értéket, és kezelni, hogyha valami probléma van vele. A következő az a propilenglikol. Ugye a propilenglikol az, amit most már a modernebb rendszerekben használnak, modernebb fűtési rendszerekben használnak. Nagyon fontos, hogy a propilengglikolt élelmiszeriparban is felhasználják, szolárrendszerekhez is gépészetben is felhasználják. Kevésbé agresszív anyag, nyilván nem lehet vödörrel inni, de azért kevésbé agresszív anyag, nem halálos méreg, tehát minimum ezt kell használni akkor, hogyha például egy olyan rendszert építünk, ahol a fűtőközeg és a HMV közeg között csak egy vas van, ami átszakadhat, és akkor átmehet a fagyáló. Ezt is nyilván adalékokkal használják a gépészetben, tehát a fűtési propilengglikolban különböző, ahogy az előbb is mondtam, különböző hőátadás növelő anyagok vannak, különböző korróziógátló anyagok vannak. Ezek nagyon-nagyon fontos dolgok. Viszont egy kicsit rosszabb a viszkozitása és a hőátadása, mint az etilengglikolnak, alacsony hőmérsékleten, tehát hűtésnél ott kicsit rosszabb hatásfokkal működik, mint az etilenglikol. És ugye a harmadik, ez egy aránylag új dolog, ez a propándiol, ez a PDO, és hát mi bio-PDO-t használunk. Itt egyébként érdekességképpen ez annyira
annyira környezetbarát és annyira egészségkárosítás nélküli anyag, hogy például az élelmiszeriparban használják, például én úgy hallottam, hogy a Coca-Colában is van propándiol. Tehát, hogy benne van, amit megiszunk. És tehát, hogy ennyire, nem azt mondom, hogy vitamin, de mondjuk megölni nem fog, az egészen biztos. Szolárrendszerekhez lehet használni, hűtési rendszerekhez lehet használni, egyáltalán nem agresszív anyag, glikóz szirupból csinálják, ez egy ilyen cukros valami, abból készítik. A BioPDO-t egyébként, amit én mondtam, ezt a Greenway Neo-t, ami a hőszivattyúkhoz kell használni, Greenway Neo Heat Pump, bár nem szoktam reklámozni, de ezt most elmondom, az például egyébként mondom, hogy kukoricából készítik. Ebben is adalékok vannak, ugyanazok az adalékok, mint az összes többi fagyálós rendszerben. Ez rosszabb kicsit a viszkozitása és a hőátadása, mint az etilinglikolnak, de jobb, mint a propilinglikolnak, és az adalékokkal, tehát hogyha fűtési használatra vesszük, vagy tehát épületgépészeti használatra vesszük, akkor az adalékok miatt egyébként ez egy feljavított hőátadással rendelkező anyag. Itt nagyon-nagyon minimális mondjuk a vízhez képest az eltérése a hőátadásának. És azt szeretném még elmondani, hogy mindegyik fajta fagyálót lehet vízzel higítani. De azért nem ajánlják a gyártók, és ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog. Nagyon fontos dolog. Azért nem ajánlják a gyártók, nem azért nem ajánlják, mert akkor elveszti a fagyállóságát a fagyáló, hanem azért nem ajánlják, mert az a bekevert plusz adalékok, amik segítik mondjuk a hőátadását, segítik mondjuk a korróziógátlását, segítik például a gomba vagy a baktérium ölését a különböző anyagoknak, amik benne vannak, azokat higítjuk föl. Tehát nem az lesz a baj, hogyha hozzáöntünk vizet, ugye, és nem csapvizet, ezt már mondtam, hanem desztillált vizet. Hogyha hozzáöntünk desztillált vizet, nem az lesz a baj, hogy -25 fok helyett -20 fokon vagy -15 fokon fagy meg, nem az lesz a baj, nem az lesz nekünk a bajunk, hanem az, hogy elveszti a hatását az a rengeteg plusz nagyon drága adalékanyag, ami a fagyáló mellett van. Úgyhogy ezzel a higítással nagyon óvatosan, ha kérhetem. Fontos megjegyezni, hogy a galvanizált anyagokkal és a kenderrel nem kompatibilis, tehát aki kenderrel szerel még mindig, az sajnos ezt a propándiolt ezt nem használhatja. Érdemes átváltani már egyébként 10 éve is teflon szallagra, vagy nyilván teflon zsinórra. Kb. Ez a helyzet. Ugye, mi a következő? A fagyvédelmi szelep. Azért a Calefit írtam ide, mert már megjelentek a piacon egyébként más fagyvédelmi szelep márkák is, de nagyon fontos, hogy Calefi találta ki ezt az egész rendszert, vagy ezt az egész technológiát, Isten igazából nagyon hosszú időn keresztül csak Calefi gyártott, de létezik már ilyen Giacomiből, létezik már Itapnak is, létezik egy csomó olasz, meg más gyártónak is, létezik kazángyártóknak is, például az Aristonnak pontosan tudom, hogy van, most az nem tudom, hogy kivel gyártatja, vagy ő gyártja, vagy nem tudom, de lényeg, hogy van, tehát van többféle is, de a Calefin keresztül szeretném bemutatni Isten igazából ezt a dolgot, mert nekik van alapvetően egy nagyon jó anyaguk hozzá, és nagyon érthetően át tudjuk beszélni, hogy pontosan miről van szó. Először is ez egy beépített hőmérséklet érzékelő, felszerelt fagyvédelmi szelep. Yeah. Általában colos, 5/4-es, 6/4-es és 28-as roppantos méretekben lehet ezt kapni, legalábbis a Calefit. Igen, két típusa van, itt lehet látni, az egyik a normál, a baloldali, mindenki ezt használja, a másik a jobboldali, ez egy kicsit többet tud, erről fogunk beszélni. És a gyártók valóban későn kezdték el gyártani, egyébként, ahogy mondtam is, ez idén jelentek meg más gyártóknak a palettáján. Mit csinál a fagyvédelmi szelep? A fagyvédelmi szelep azt csinálja, hogy van benne egy hőmérséklet érzékelő, itt a vízhőmérséklet érzékelő patron, az a 3-as, ez itt,
Ha érzékel, hogy 3 fok alá esik a fűtővíz, akkor elengedi a vizet. Na de nem úgy kell képzelni, hogy mint a szódai kis spriccen alul, hanem nagyon lassan csöpögtet, vagy ugye van a másik fajta, és ez a különbség a 2 Kalefi típus között. A másik fajta ugyanezt csinálja, csak nézi a levegő hőmérsékletét is, és hogyha a levegő hőmérséklete 5 fok vagy a felett van, akkor nem engedi el. Tehát, hogyha a víz véletlenül 2 fokos, mert éppen jön föl a napocska hajnal van, vagy reggel van, és a levegő elkezdett melegedni, a víz még 2 fokos, de a levegő eléri már az 5 fokot, akkor szépen ezt elzárja, és már nem is folyik tovább. Tehát az alapban csak a vizet nézzük, van egy fejlesztett, amiben a levegő hőmérsékletét is figyeljük. Na, mennyi víz folyik ki? Ugye ezt akartam az előbb elkezdeni mondani, hogyha 3 bar nyomással van föltöltve a rendszerünk, a külső hőmérséklet -5 fok, akkor fél liter per óra. Ugye érezzük? Tehát óránként fél liter víz jön ki. Ugye ezt nem azért van, hogy leengedjük a vizet a retekbe, és akkor soha többet senki ne tudja elindítani a hőszivattyút, hanem ez csak azért van egyébként, ez a fagyvédelmi szelep, ebből már látszik, hogy itt nem az a fontos, hogy ne legyen víz a rendszerben, hanem legyen egy nagyon pici áramlás, elinduljon, egy kicsi mozgás elinduljon, a vízmozgás elinduljon, hogy nehezebben fagyjon meg. Úgyhogy ez a szerepe igazából ennek az egésznek. -20 fokon pedig tehát hogyha külső hőmérséklet -5 fok, akkor fél liter per óra, hogyha -20, akkor 1 liter per óra. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon lassú kicsöpögést jelent Isten igazából. Hogyan kell beszerelni a fagyvédelmi szelepet? Nagyon kevesen tudják, hogy az előremenőbe és a visszatérőbe is kell rakni egyet, pedig egyébként tök logikus, mert hogyha csak a visszatérőbe rakunk egyet, és ugye itt a hidrolikus kötés mondjuk itt följön, és belül, akkor itt van egy hurkunk, és ebből nem fog kifolyni a víz, úgyhogy nyilván az előremenőbe és a visszatérőbe is kell egyet rakni. Ez nagyon fontos. És a visszatérőbe is kell egyet rakni. Nyilván a házon kívül, a hidrolikus oldalra. Ezt lehet egyébként úgy is rakni, hogy az egyik az levegőre nyit, a másik csak vízre nyit, vagy mind a kettő a levegőre nyit, vagy mind a kettő a vízre nyit. A lényeg az, hogy nem kell félni. Én megmondom őszintén, nagyon-nagyon sokáig egyébként, ide visszamegyünk, hogy lássuk, hogy pontosan mi ez. Nagyon-nagyon sokáig én fagyáló párti voltam. Megmondom őszintén. Fagyáló párti voltam, mert nem ismertem ezt a szelepet egészen pontosan, hogy mit csinál, meg hogy mennyi vizet enged el. De most, hogy utána néztem az elmúlt hónapokban, hát hogy ez nem kiengedi az összes vizet a rendszerből, hanem csak elkezd csöpögtetni. Mert én attól féltem, hogy mi van, hogyha elmegyünk itthonról, leengedi a vizet második nap, és akkor ott állunk víz nélkül, a hőszivattyúba, fűtés nélkül. Tehát nyilvánvaló, hogy ez nem fogja ezt megcsinálni. Nyilvánvaló, hogy olyan lassan engedi le a vizet, hogy a fűtési rendszerünk meg képes működni, akkor is, hogyha 5 órán keresztül folyamatosan csöpög belőle a víz. Tehát, hogy ez nem szárítja ki a csöveket belül. Úgyhogy most már fagyvédelmi szelepet raknék be magamnak, hogyha ide kerülne a sor. Na, hát Isten igazából még azt szeretném mondani, hogy nagyon szépen köszönöm egyébként, hogy végignéztétek a videót, remélem tanultatok, és remélem, hogy találtok benne olyan információt, amit hasznosnak ítéltek. Érdemes feliratkozni, hogyha ilyen hasonló tartalmakat szeretnétek. Egyelőre még, amíg így tél van, biztos, hogy a fűtésről fogunk beszélgetni, aztán tavasszal majd átmegyünk mindenféle vizes témára, nyáron pedig a hűtéssel kapcsolatban fogunk informálódni. Nyilván mindig azzal a témával fogunk foglalkozni, ami éppen aktuális. És köszönöm szépen a rengeteg feliratkozást, köszönöm szépen a rengeteg kommentet, rengeteg kérdést, ide is mondom, hogyha lehet,
tegyetek fel a komment szekcióba mindenféle akármilyen épületgépészet témával kérdéseket. Fogok csinálni egy ilyen kérdez-felelek videót, ahol gyűjtöm a kérdéseket, hogyha elég összejön, akkor megcsináljuk, és akkor meglátjuk, mit tudunk ebből összehozni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy végignéztétek, iratkozzatok föl, lájkoljátok a videót, és osszátok meg a barátaitokkal, ismerősétökkel is. Köszönöm, sziasztok!